Johann Wolfgang Goethe a tündérkirály. Kivált a téljes viharnál egy férfi. Lován viszi kisfiát, úgy védi, takarja, ne vágja a szél, átfogja a karját, ne érje veszély. Fiam, miért bújsz így hozzá? Mi bánt? Nem látod apám? A tündér király? Fején korona, palástja leng. Fiam, ott csak egy tökfor dereng. Szép gyermekem, gyere, indulj vele! Sok tarka virág nyílik a rétemen. Tudok csodaszép játékot ám, s ad rám aranyos ruhákat, anyám. Nem hallod? Apám, a halk szavakat, a tündér király hív, suttog, csalogat. Fiacskám, csendben maradj, ne félj, a száraz romb köz izzen a szél. Szép gyermekem, jöjj velem, azt akarom. Meglát, lányim várnak nagyon. Táncolnak is ők, ha hold idesük, s majd álomba ringat, jönni kezd. Hát, nem látod, apám, ott nem látod. A tündérlányok már várnak velem. Fiam, én jól látom, amott. A nedves hűszvák törzse vagyok. Úgy tetszel nékem, te drága gyerek. Mondd, jössz-e velem, vagy elvigyelek? Édesapám, ne hagyj, ne, megállj, megragadj, elvisz a tündér király. Megfogod a férfi, hajszolja lovát, felnyug a gyermek, ő nyargat tovább, megérkezik, teste, lelke, sajog, ölében a kisfiú már halott.